Üdvözletem a nézőknek, itt Géta Nori beszél, és Brian írta, és hogy kérdezte, hogy ezt a hogy milyen PSP, hogy emulátoron játszok-e alapból, ugye a PSP emulátoron játszok, vagy PSP emulátoron játszok, és ugye mondtam, hogy PSP emulátoron játszok, csak hogy ugye a szavakkal sok szót mondjak, nem egybefüggő szavakat, még egyszer elmondom, hogy PSP emulátoron játszok, ugye? És a linkbe, vagy a leírásba elküldöm a linket, hogy hol lehet letölteni ezt a PSP emulátort. Amúgy nagyon egyszerű, hú, a PS2 emulátor ennél sokkal nehezebb, hú, de sokat szenvedt a PS2 emulátorra, és fel kell hoznom Imi Games, hogy tényleg még egyszer köszönöm neki, hogy mondta ezt a PSP emulátort, mert ez olyan jó emulátor, komolyan mondom, hogy alig kell vele bíbelőni. Kivéve az irányítással természetesen. A játékokat pedig a... úgy tudom, egyet a Encore-ról töltöttem, a másikat meg a Emu Paradise, hú, nem tudom, majd a leírásban azt is elküldöm annak oldalának nevét, és Iso Fight könnyen DNA találni, ott van minden, látom keresztapát is, nem, mert megnézzük a Goldfather PSP-s változatát, de a Vice Stories, Liberty Stories, ami ez a kettő van, ami nekem fontos volt számomra, China of Wars-t is néztem, de hát én nem tudom, van OSA verzió, a európai, én mindkettőt letöltöttem, de olyan, nem tudom, ugrált a kémen, minden, nem tudom. Na, itt legfőképpen az irányításról van szó. Szóval nézzük is meg, itt a grafikánál még annyit mondanák, hogy ezek vannak beállítva, bekapcsoltam egy kis anti-analyzingot, meg hogy teljes képernyőn legyen a cucc, Vizings be van kapcsolva, hogy minek. A renderelés felbontása, hogy látható, itt a renderelés felbontása ötszörösen van, vagyis hogyha a Vice Stories-nak alapból PSP-n ötszörösére van felvéve ugye a grafikája, vagy valami ilyesmi, meg ezek vannak bekapcsolva. Fogalmam sincs, hogy miket kap... Itt állígattam a cuccokat, hogy nekem jó legyen. De hangnál is nem fontos, irányítás, az a lényeg. Gombok beállítása, na itten volt a problémák. Eléggé körülményes itt a irányítás. Mondhatnám, hogy itt a nyilakat használja meg ilyesmi, de kicsit körülményes egész. Az biztos, hogy D-pad fel, le, balra, jobbra, azok a nyilak, hogy felnyíl, ne nyíl, balra, jobbra nyíl. Ugye van a na, nem vagyok egy nagy konzolos, de ugye van a kör, a X nézet, mert minden. Nekem a kör az lenne, de itten én úton E betű. Vagyis, de mindegy, ez nagyon hosszú. De a E betű, a X a, ugye jön a válaszgatás, menüben választ a space, mit tudja már, a fake volt. Hú, de nagyon bonyolult, mert a space például a Gate of Vice Stories-ba a tolatás is. A F ugye a beszállás, a Q-val tudok startolni. Választani, vagyis a kamera nézet a V, természetesen GTA-s a V-ve. Itten van a problémák, hogy a R betű, a L, én így állítottam, és a játékon belül meg is mutatom, hogy miért így van. L betű pedig a numlok 6. Hát agyamat elom, miért a numlok 6? Mikor én úgy tudom, K betűre állítottam. Na mindegy, ez erre is visszatérünk. Szóval ezek a beállításokon vannak. Szerintem, amit meg itt beállítottam már, hogy analógbal, de ezek is számít analóg fel, V, S, A, D, ugye ezekkel mozgunk. Kocsinál az E betűvel tudunk, vagyis én tudok felgyorsulni, mert úgy van beállítva. Egyszerűen nem lehetett kompromisszumot kötni. De majd ezt majd kiderül, meg is látjátok, hogy miért. Na. Szóval, én azt mondom, hogy menjünk is vissza, indítsuk el a Vice Stories-t. Jó, egy kicsit felgyorsított abban. Nem, most se tudom felgyorsítani. Akkor úgy tudom, videó nem tudom felgyorsítani. A fasz nem. Fel van gyorsítva, az elég. Miért olyan a hangja, mint valami törött káposztának? Nagyon nem lesz az így jó, gyerekek. Menüben sose indítanám a Vice Stories, de meg is látszik. Nem. Úgy tűnik jó. Úgy tűnik faszít minden.
És azt szeretem még ebbe a PSP emulátorba, hogy ugye ezzel be tudunk lépni a verzióba, és bármikor, bárhol el lehet menteni a játékot. Ez nagyon tetszett, és még küldetés során is el tudom menteni. Például ezt tettem is egy próbát, hogy a harmadik állás nyíláson ez új betöltjük. És még ugyanaz a zene is szól, ami annó egy hete szólt. It's a new, nagyon fasza. Ez mikor Mátéhoz vissza kell menni Luisszal a műzé gyerekének a cuccaiért. Ez az a küldetés, és ezt direkt elmentettem. Tudtam én egyszer, hogy kell ilyen PSP emulátor irányítás videót csinálni, amúgy nem. De nekem ez tényleg tetszik, hogy bármikor el lehet menteni a játékot. Például azt mondom, hogy most, akkor most. Na. Szóval térjünk vissza irányításra. De én szerintem másik állás betöltök, mert nem akarok én Luisszal járkálni, hanem legyen ez a kettes játékállás. Liberty City. Na, és igen. Na, kocsival a E betűvel tudok gyorsulni. Ugye AD szokásos jobbra-balra. F-fel szállunk ki, ugyebár itten a futás is a E betű nyomkorászom, mert folyamatos a space, a ugrás. Mármint hogyha Brian, vagy valaki, aki le akar tölteni a PSP emulátort, ha én ezeket a beállításokat használom, mint én, akkor ezekre a beállításokra így lesz neki a beállítás. Fegyverváltás a nyílak, jobbra-balra nyíl. Milyen pulóver? Hagyjál már békén. Na. A nyilak, és a rádióváltás is a jobbra-balra nyíl. Igen ám. A lenyíl a duda. Eléggé mondom, hogy körülményes ez a irányítás amúgy, de nagyon. De legalább tudunk játszani a Vice Stories, amit ugye nem adta ki PC-re. Na. Valamit még biztos meg akartam mutatni, de természetesen még valamit jó, hogy... Nem tudom, minek jöttünk ide be, de... Nem, most nem a rádiózról van szó. Na. Igen, igen. Na, itten még amúgy sokkal nehezebb a gyalog menni, mint a járműbe. Például próbáljunk meg célozni. A L betű van nekem beállítva, vagyis a L-el tudok becélozni. És igen, hiába van kiírva, hogy num6. Most num6 volt, vagy hogy volt? Elnézést, de valamit nem gebasz. Most az, pontosan, hogy az. Gebasz. Na. Itt volt... Nem, most már jól írja ki a K betű. L betű a K. Jó, akkor nem tudom, milyen num6-ot látott itt a rendszer. Na. Ugye a Q-val tudok a játék menüjébe belelépni, és ugye... Irány... Na, jó. A K-val tudok így kamera... Mintha egeret használnánk, de a K gombbal tudok ugye... forgatni a kamerát. Járműnél már nem a K betű van, mondom eléggé bonyodalmas, hanem csak így simán a VSAD gombok, VSAD-val tudunk így össze-vissza nézni. Ja igen, jobbra, a K-t megnyomjuk, hogyha jobbra akarunk nézni, vagy balra, de közben ugye a K-t meg kell nyomni, vagy például, hogyha hátra, K és S. Na. Igen, na. Még a célzással annyi kapcsolatban, hogy el lehet célzott be, de hogyha manuálisan akarunk célozni, akkor még egy lenyílat nyomnunk kell, igen, és akkor így tudunk manuálisan célozni például lufikér, vagy ha például ezt akarunk csinálni. Na. És kb. Ennyi lett volna szerintem irányítás. Mondom, egy kicsit körülményes, de hogyha beleszegünk az ember, akkor tökéletes. Igazából találhattuk ki más beállítást is, de ti tudjátok, tényleg ti tudjátok. Nekem ez így a célnak megfelel. Majd még helikoptert nem vezettem, igaz, de majd szerintem abban sem lesz nagy gond. Szóval igen, és igen, hamarosan lesz Vice Stories következő rész videó, de én most itt búcsúzok. És remélem tudtam segíteni, mondom leírás benne lesz, hogy hol tudjátok letölteni emulátort, meg... Igen, meg a beállításokat megmutattam. Szóval, no, minden búcsú nehéz, főleg ez, mikor itt vagyok Vice City-ben. Just can't stay for... De most búcsúznom kell. Remélem tudtam segíteni. Sziasztok!